Gyurna, fölrakom a YouTube-ra. De akkor videót csináljanak. Hát videózom. Jó van ott. Hogy várjál meg? Meg kell állnom ide izéba. Ó, kis nyelv. Aha. Várjál. Föl összerogyik és balesik a merencébe, az a legjobb felvétel. Amúgy előre egy csösszák, mert a fejed szar helyen lesz. Ülj le, nem ugrálod alá köröd a szar. Úgy. Úgy. Mehet rád? Már milyen széles. Abszolút leszakad a tüdőm. Milyen széles jó lesz neked. Mehet? Ja. Neki nyomad? Ja. Lötyög, bassz. Hogy beleng. Hát ez decemberben kell csinálni, amikor be van fogyva. Ja. Meg rövidgatjából Tibi. Hát igen, veszük a gatya. Megy ez. Hogy mozog? Valami tartó külön oda külön, amire rá lehetne rakni, meg lehetne. Jó. Na most te jössz Tibi. Ahogy jövök. 470 kiló, de. Ezt én nyomassam. Hát, legyél meg örökítve már. De nem felrakni se YouTube, se Facebook. De hogy rakom. Jókonnak legyél már meg örökítve. Első legalább lassakkodjunk. Nem kell. Mert? Mert. Hogy nem fog mozogni rajta. Ez nagyon mozog. De úgy kurva könnyű. Egyből állazítja az izmait. Az arcod is ezt mondja. Hát de mozog, mint a barom. Nem tudom leengedni idáig. Amúgy még lehetne rárakni. Igen. Csak bemozog. Hát az van a lényeg, van. Kurva. A fejedet csak a nap süti, azért piros, nem? Te, koordinálni Kurva kell a mozgás. Hát az a nehéz benne, Nem van-e? sok embernek van amilyen vibrátorosítés, ugye már. Hát amúgy nem, de medlőben nagyon rossz így. Ez így nagyon rossz. Vibrátoros így legalább koordinálja a kis izmokat is. Te jössz. Én nem. Te jössz nagy szájú. Hú, az meg azt hittem, hogy mozog, hogy nem is nehéz.